Sziasztok, én Csilla vagyok, és ez itt a Plain Hungarian Podcast magyarul tanulóknak. Most itt vagyok a kecskeméti piacon, és megkérdezem az embereket, hogy mit vesznek a piacon. Gyere velem! El fog fogyni. Én most kovászos uborkát veszek, savanyú káposztát, igazából most így az ebédhez savanyúságot. Meg teát vettem. És mit fogsz főzni? Hát már kész van, édesapám csinált birkapörköltet. Úgyhogy annyira sok mindent most nem vettem, ne haragudjatok, de szeretek kijárni a piacra. Gyakran szoktál jönni? Nem is itt lakok egyébként. Nem is itt laksz? Nem Magyarországon lakok. Itt laktam. Akkor ez egy közös program most? Ez most az. Pont beszéltük, hogy jó, tehát szeretünk ide visszajönni. Kicsinek, nagyon sokat jártam ide anyáikkal, kaptam egy pici kosarat, abba belepakolhattam, és jó emlék. Tehát szeretek visszajárni ide. Zöldségeket, gyümölcsöket, meg ilyen, most ez a hely be van zárva ott, és ott meg zöld borsófőzeléket, meg ilyen, meg arról meg fánkót, ennyi. És milyen zöldséget, gyümölcsöt szeretsz? Almát, epret, csak ennyit. Van valami téli zöldséggyümölcs, amit szeretsz? Nem tudom. Még szereted a banánt? Igen. A banánt. Igen. Szoktunk venni virágot is veszünk, tojást. És most mi van nálad? Sárga répa nyuszikájának. Mit vesz a piacon? Mandarint, almát, kaliforniai paprikát. Megvásároltam élesztőt, kenyeret, meg majd megyek az újságoshoz. És mit fog főzni? Hát nem tudom, még nem gondoltam ki. Lehet, hogy valamilyen halat, majd megnézem, hogy van-e valamilyen hal, vagy esetleg disznótoros találok-e még, és akkor az lesz ebédre. Mit vett a piacon? Sárgarépát, gyökeret vettem egy jó leveshez. Szeretem a friss zöldségeket. Van otthon nekem karalábom, és vettem hozzá répát, gyökeret. Húsleves fog főni? Valószínűleg igen. Ez a tipikus vasárnapi menü. Természetesen egy igazi jó házi baromfira van otthon nekem, tyúkom, és arra fogok jó levest főzni. A karaláb és a kertben termett? Igen, karaláb is, és karfiol is. Mit vettél a piacon? Hát jelen pillanatban karfiót vettem, amiből rakakarfiol lesz, tésztákat vettem csontleveshez, illetve másnap reggelire vettem buktákat a gyerekeknek, és kocsonyát. És azt mondod, hogy csontleves lesz? Igen. Ezt ma főzitek? Igen. Ez a tipikus vasárnapi Ez menü? nem tipikus, de elő szokott ez. fordulni, most ez éppen. Aha. Ez volt a mai rész. Ha szeretnél jól beszélni magyarul, akkor csatlakozz a klubhoz a plainhungarian.supercast.com oldalon, ahol hetente találkozunk és gyakoroljuk a beszédet. Szia!